Jó estét kívánok, köszöntöm az Együtt magazin nézőit. Érdemes lesz ma este is velünk tartani, ugyanis érdekes és izgalmas témákat gyűjtöttem össze. A nemrég véget ért házasság hetéhez kapcsolódóan Lelkiismeretesség a családban címmel tartott előadást Papp Miklós atya, a Szapiencia Hittudományi Főiskola tanszékvezető tanára itt Székesfehérváron. De hogy a professzor milyen gondolatokkal érkezett ide Székesfehérvárra, az a következő percekben kiderül. Csütörtökön a Lelkiismeretesség a családban témakörű előadáson gyűltek össze az érdeklődők a Szent István Művelődési Házban. Az eseményen Papp Miklós atya beszélt átfogóan a lelkiismeret teológiai definiálásáról és a családi dilemmák megoldásának útjairól. A lelkiismeret fontosságát szeretném elővenni, hogy a lelkiismeret az velünk él, és hogy ne utólagos legyen csak a lelkiismeretnek a hangja, a lelkiismeret fudalás, utólag, hogy rosszul döntöttem, rosszul éltem, hanem azt szeretnénk, hogy az ember előre legyen okos. Előre is menet közben legyen okos, és hallgasson a lelkiismeretének a hangjára. Nyilván lelkiismeretre hallgatni az egy bonyolult dolog, mert sok minden hang forog itt bennünk, amiről beszél Freud, beszél a szociológia, tudományok, sokféle hang mocorog itt bennünk belül, de szépen, mint egy szikével ki lehet bogozni, hogy ezek közül melyik a leghitelesebb hang, melyik az Isten hangja, melyik az én legjobb énem, a legjobb hangom, és ezt érdemes követni. Egy szóval a lelkiismeret törvénye örök. Közvetve vagy közvetett módon, de mindenkire hat. Így például, aki bűntudatot érez, az könnyen tud változni. Azonban a professzor szerint a legfontosabb az, hogy ezt a hangot ne csak utólag halljuk meg, hanem próbáljunk rá akkor is figyelni, mielőtt elhamarkodott döntést hoznánk. Alaptörvény, hogy a lelkiismeret ellenében nem lehet boldognak lenni. Azt nem lehet elnémítani. Rengeteg filozófus ír erről, akik nem is keresztények, hogy a lelkiismeret az arra való, hogy ebből a nyers énből, aki most vagyok, ebből a nyers énből a lelkiismeret a legjobb ént hívja elő. A pszichológia selfnek hívja, a filozófia selbstnek hívja, ezt az autentikus, ezt a legjobb ént hívja elő. Tehát ez nem egy hívő téma csak, hanem mindenkinek érdeke hallgatni a lelkiismeretére, mert akkor lesz a legjobb önmaga. És hát ezt az egyetlen egy drága életet éljük, nincs lélekvándorlás. Ez az egy drága életünk van, és az ember nem szeretne mellé lőni, elmenni a legjobb sanszai, a legjobb önmaga mellett, hanem ezt az egy életet szeretné a legigényesebben élni. Tehát érdeke mindenkinek hallgatni lelkiismeretére. Először is alkalmatlan a házasságra az, akinek nincs érett lelkiismerete. Mert azt az ösztönei fogják vezetni, a félelmei, másokat fog utánozni. Ha van egy érett lelkiismeretem, azt jelenti, hogy autonóm vagyok, belülről vezérlem, az elveim szerint önmagam, az alkalmas a házasságra. Tehát itt minden iskolának, pedagógus edzőnek, itt mindenkinek dolga, hogy lelkiismeretes embereket neveljünk. Aztán, amikor jön a párválasztás, akkor roppant fontos, hogy a lelkiismeret segít, hogy ki a legjobb, aki hozzád való, aki belőled a legjobb ént fogja előhívni, meg te ő belőle, hogy az ember tényleg ne olcsóbb szempontok szerint válasszon házastársat, hanem olyat, aki mellett a legjobb énem meg fog valósulni. És aztán, ha megkötöttük a házasságot, akkor utána ki kell, hogy alakuljon egy ilyen kollektív családi lelkiismeret, ahol egymás lelkiismeretét terelgetjük, nevelgetjük, meg jönnek a gyerekek, unokák, akkor az ő lelkiismeretüket is. Szóval, hogy a családban is utána figyelünk arra, hogy lelkiismeretesek legyünk. Papp Miklós atya szerint tehát minden olyan érett ember, aki felelősséget érez a fiatalabb generáció iránt, annak feladat, hogy olyan felnőtteket képezzenek, akik képesek lesznek később olyan érett lelkiismeretre szert tenni, ami egész életükben segítségükre lesz a helyes döntések meghozatalánál. A legfontosabb az, hogy az ember tudjon csöndben lenni. Tehát belül azt a sok-sok hangot, azt szétválogatni, és megtalálni azt a legjobb önmagam, legjobb hangját. Ez az első, csöndben lenni. De ez ma nehéz, mert ugye 1000 dolgunk van, 1000 hatás ér egész nap, és ezeken jár az eszem, állandóan a telefont nyomogatjuk, tele van a tévé műsorokkal, és nagyon nehéz kiszakadni, és csöndben lenni. Csöndben lenni. A másik az, hogy művelni kell ezt a lelkiismeretet, tehát kell olvasni. Akik olvasnak, nem egyszerűen igazságokat mutatnak felénk, hanem ők elit, ők jól élnek, és a lelkiismeretnek mindig az elitet érdemes követni, a legjobbakat. Nem a többi, ma már mindenki így él, nem érdekel. Az elit hogy él, azután érdemes menni. Figyelni az elitet. Aztán
beszélgetni, olyan emberekkel beszélgetni, akik művelik, alakítják a lelkiismeretünket. Mindenkinek van ezer ismerőse, de itt egy kicsit válogatósnak kell lenni szigorúan, hogy kikkel osztom meg a lelkiismereti kérdéseimet. Ha olyanokkal osztom meg, akik majd lefelé húznak, meg igénytelenek, akkor a lelkiismeretemet abba az irányba viszi. Tehát azt mondom, tessék beszélgetni, de hogy József Attila mondja, hogy csak az olvassa versemet, aki ismer engem és szeret, hogy csak olyanokkal beszélgess a szíved közepéről, aki ismer és szeret, akinek jó a lelkiismerete, és akkor az jó hatással lesz a te lelkiismeretedre is. Fejfájás, aluszékonyság, szédülés, bágyadtság. Ezek a tünetek akár a tavaszi fáradtság jelei is lehetnek. Az év egyik legszebb időszakában járunk. Ilyenkor az ébredő természet energiái fel kéne, hogy töltsenek minket, ám mi mégis mindig ekkor panaszkodunk leginkább az ingerlékenységre. De hogy mik a tavaszi fáradtság okai, illetve miként lehet megelőzni, a következő percekben mutatjuk. Előkerültek a napszemüvegek, többen már pulóverre és mellényre cserélték a téli kabátokat, és egyre többen pattannak biciklire a jobb időbe köszöntével. A szél ugyan nem tágított, a hőmérséklet a tavasz első napján magát igazolta, kellemes napos időnk volt. A közeledő kikelet ellenére azonban nyoma sincs a megújuló vállalkozókedvnek, a végtagok ólomsúlyúak, a fejünk szét akar robbanni, egy szóval erőt vesz rajtunk a tavaszi fáradtság. Éjszaka többször fölébredek, hát meg úgy egyáltalán olyan kis kómás az ember ilyenkor szerintem, és minden betegség visszajön. Nagyon kellemetlenül érint, a vénységem miatt is, meg egyébként az időjárás és ezeknek az összetevői, orvosmetallológiát minden nap elolvasom. Egyre hosszabb lesz ez a tavasz, amikor az ember fáradtnak érzi magát, pláne már 70-en túl. Minden évben 100 fronttal találkozunk, hideggel, meleggel, vegyesen, ez viseli meg a szervezetet. Kétféle front van, ugye a meleg front és a hideg front. Az előbbi, a meleg front, az a meleg levegőt hozza. Ahhoz tudom hasonlítani, mint akkor valaki egy jól átfűtött helyiségből belép egy hűtőkamrába, például egy plázában vagy egy áruházban, azt az érzést kelti tulajdonképpen ez a nagy hőmérséklet különbség. Az ellenkezője az, amikor ugye hidegbe megyünk hirtelen bele, az meg a hideg fronti hatást. Ezt érzik meg jobban az emberek, általában izületi fájdalmak, görcskészség, fejfájás, szédülés és ilyen általános levertség tünetei. Mit lehet egyébként ezek ellen tenni? Létezik-e ellene valamilyen védekezési mód, vagy pedig gyógymód? Miután ez fizikai hatás a szervezetre, gyógyszerrel nem nagyon tudjuk befolyásolni. Amit szoktam mindenképpen javasolni, hogy a szervezetet lehet kondicionálni a frontérzékeny betegeknek például, vagy embereknek például, hogy váltott langyos és meleg zuhany alkalmazása néhány percig nem túl hideg vízzel, vagy rendszeres séta olyan időszakokban, amikor bent fűtés van, és kint meg nagy hideg van, azért, hogy a szervezetünk ezt a hőingadozást megszokja. Vitaminokkal egyébként most így, hogy jön már a tavaszias idő, és picit jobban azt is megérezzük, azt gondolom, fáradékonyságban, lehet-e vitaminokkal készülni? A vitaminhiány március elején már természetesen fönnáll a szervezetben. Egyrészt a napsütéses órák száma sokkal kevesebb volt télen, ezért a D-vitamin, K-vitamin hiányzik a szervezetből. Másrészt a drágább déli gyümölcsöket nem nagyon tudtuk megvenni a téli hónapokban, primőrök még nem nagyon vannak. Mindenképpen javaslom, hogy kálcium, magnéziumban gazdag élelmiszereket vásároljunk, lehet pezsgőtabletta formában is venni vén nélkül. Azon kívül emeljük meg a folyadékfogyasztásunkat, ugyanis télen nem vagyunk szomjasak, és hajlamosabbak vagyunk kevesebbet inni. Tehát egy nagyjából 2 liter folyadék, 2-2,5 liter folyadék a front hatással jelen is véd. De a mozgás, a sport, főként ha azt a napfényes szabadban friss levegőn űzzük, nem csupán keringésünket, izmainkat, csontjainkat, immunrendszerünket erősíti, hanem a stresszt is csökkenti. Kétszáz kutyát lát el az Aska, közülük 80-an szerető, gondoskodó családra várnak. Örökbefogadó napot szervez szombaton a menhely. Boldog
boldogan szaladnak az aszkás kutyák, ha valaki a kennel fölé hajol. De akadnak szomorú bebek is a menhelyen. Bono 4 hónapos kölyök kutya körülbelül 1 hónapja került ide az aszkához. Testvérét Bibit már elvitték a menhelyről, azonban ő és édesanyja Kleopátra még gazdára várnak. Velük is találkozhatnak az érdeklődők a szombati örökbefogadó napon, ahol közel 100 kutyus találhat gazdára. Rengeteg kutyánk van, tehát egy ilyen 200 fölötti létszámmal kell számolni. Most így azonnal tudunk 80 kutyát adni annak, aki eljön hozzánk, ami azt jelenti, hogy fúraoltottan, ivartalanítva itt vannak készen a kutyáink, és csak arra várnak, hogy végre jó gazdi, hogy kerülhessenek ők is. Az aszkától bármikor lehet kutyust vinni, de hivatalos örökbefogadó napot is szervez a menhely, ahogyan most szombaton is, március 9-én délelőtt 10 órától, délután 15 óráig várják az érdeklődőket. Az örökbefogadáson kívül a kutyusokkal lehet majd játszani, ismerkedni, azonban akkor, ha magunkhoz veszünk egy állatot, az alapvető szabályokkal tisztában kell lennünk. Tőlünk mindig lehet kutyát örökbefogadni, de azért úgy negyedévente egyszer egy hivatalos örökbefogadó napot is rendezünk, ami azt jelenti, hogy most szombaton 9-én 10-től 15 óráig itt leszünk folyamatosan, és várjuk a látogatókat. Azon kívül, hogy örökbe lehet majd fogadni, meg simogatni és foglalkozni a kutyákkal, készülünk különleges meglepetéssel, ugyanis aska erekjék kerülnek majd Kalapács alá, tehát akik ellátogatnak hozzánk, olyan ajándéktárgyakhoz juthatnak, amikről aki ránéz, rögtön tudni fogja, hogy aszkás támogatóval áll szemben. Mennyire népszerűek a nyílt napok, vagy örökbefogadó napok? Mi a visszajelzés eddig, mert hát azért nem ez az első itt már. Érdekes módon, ugye mondtam, hogy tőlünk mindig visznek kutyát, és folyamatosan jönnek hozzánk, minden hétvégén rengetegen vannak, de valahogy, mikor elhangzik ez a szó, hogy örökbefogadó nap van, akkor hála Istennek, rengetegen jönnek látogatóba körülnézni, ismerkedni, valahogy ennek van egy olyan varázs jellege ennek az örökbefogadós napnak, pedig tessenek elhinni, egész évben várjuk a látogatókat. Milyen kritériumai vannak esetleg annak, vagy hát feltételei, hogyha valaki el szeretne innen vinni majd egy állatot, egy kutyust? A legelső kritérium az, hogy a kutyánknak tetszen a gazdi. Tehát mi innen szoktuk kezdeni a történetet, hogy azt figyeljük, hogy a kutyánk miképpen viszonyul a leendő gazdához, mert bizony előfordul, hogy valaki kiválaszt egy kutyát, de a kutyának nem szimpatikus a leendő gazda. Akár erre most a múlt héten is volt példa, hogy úgy kellett döntenünk, hogy kihez vonzódott jobban a kutyus, úgy az a gazda tudta őt hazavinni. A másik pedig az, hogy vannak nagyon-nagyon alapvető szabályok, tehát semmi extrát nem tűzünk ki a gazdáknak, csak hogy tartsa be azokat az alapvető állattartási szabályokat, ami egy normális állattartással elvárható, és akkor onnantól kezdve semmi probléma nincs, nyugodtan jöjjön és lehet kutyája. Hát akkor valaki már itt szombaton gazdára is találhat, el is vihetik egyből, persze, vagy azért? Tehát itt, akik vannak nekünk kutyáink, és mondjuk, hogy azonnal elvihetőek, ők azonnal elvihetőek, tehát minden oltással rendelkeznek, mikrocsippel, ki vannak kivartalanítva, csak beléjük kell szerelmesedni. Kicsitől a nagyokig mindenféle kutya. Mindenféle kutya, a legkisebbek azok, akik még nem mehetnek, ugye ezt mindig elmondjuk, hogy a nagyon baba kutyákat nem adjuk ki egészen addig, amíg az összes védőoltással nem rendelkeznek, hiszen ez a kutya érdeke és a gazdi érdeke is, hogy nehogy a későbbekben valami baj érje a kis kutyákat. Aki erről a napról vagy programról lemarad, az esetleg, hogyha kedvet kap, milyen lépéseket tett annak érdekében, hogy mégis legyen innen egy kutya. Hát mondjuk hétfő reggel azonnal jöjjön, és 9 minden nap, hét minden napja, 9 órától 15:30-ig itt vagyunk, illetve szombaton 9 és 12 óra között itt vagyunk. Nem most 9-én, mert most 9-én délután 3-ig leszünk. Azok a kutyák, amelyek be vannak oltva, csípjük is van, és az ivartalanításon is átestek, azonnal elvihetők. A legkisebbeknek azonban még maradniuk kell, hiszen ők még az oltásokra várnak. A menhely egyébként a hét minden napján délelőtt 9 órától délután 3-ig tart nyitva, illetve szombaton 9 és 12 óra között. Az örökbefogadó napon délután 3 óráig várják az érdeklődő állatbarátokat. Mondókák, tánc és fogócska várta a legkisebbeket a gyermekjátszó táncházban. Mutatjuk a legaranyosabb pillanatokat. Vers mondókákkal melegítenek az apróságok a nagy játék előtt. A Fejér megyei Népzenei Műhely Egyesület foglalkozásain nincs énekből, mozgásból és hívásokból. Második alkalom, hogy eljöttünk, mert nagyon szeretjük a zenét, szeretjük a népi hangszereket, és nagyon szeretünk mozogni. Nagyon jól felépített pedagógiai program szerint csinálja a Kriszta ezt a táncházat,
És Gáborka nagyon kedveli a hangszereket, a nagybőgőt, a gitárt, és nagyon szeretünk mozogni. Kedves családi légkör van, általában azért egy korosztály vannak, tehát ilyen 2-től 8 éves korig, de mindenki talál magának megfelelő partnert. És ez nagyon jó, mert a szülők is be tudnak csatlakozni, családbarát a hangulat, és összekovácsolja a családokat. A Fejér megyei Népzenei Műhely Egyesület 2001. decemberében alakult. A szervezet célja a népművészet és benne a népzene hagyományainak, értékeinek kutatása, terjesztése, valamint hogy segítse az ifjúsági és felnőtt korosztály körében a népzene megismertetését. 17 évvel ezelőtt tartottuk az első ilyen gyermekjátszó táncházunkat a Szedtevette zenekarral, és egyetlen egy cél lebegett a szemünk előtt, hogy a gyerekeknek örömet adhassunk, de közben a hagyományainkat ápolva azt is át tudjuk nekik adni. Minden olyan zene szólalít meg, ami a gyerekek életkorához illeszkedik. Hát a gyermekjátékok azok abszolút ritmikájában és dallamvilágában is a gyerekekhez igazodik, úgyhogy a mozdulatutánzótól párválasztó játékokon keresztül fogocskákat, bármit játszhatunk. Milyen a népszerűsége ennek a kis táncháznak? Az mindig követi az időjárást, meg ugye az év menetét. A téli időszakban többen szoktak lenni, de ahogy a jó idő beköszönt, azért ott a játszótér vonzereje is ugyanolyan nagy, akár mint egy gyerektáncházi, úgyhogy azért azt meg szoktuk már érezni. A Vokke Vörösmarty Művelődési Ház legutóbbi foglalkozásán a népzenei talpalávalót a Szedtevette zenekar adta. A foglalkozások alatt a táncház vezető igyekszik minél több szülőt is bevonni a játékba, így erősítve a szülő-gyermek kapcsolatot. A táncház remek példája annak, miként segít a népzene az ifjúságnevelésben és a közösségépítésben. Március közepéig az Alba Triathlon SL versenyzőivel is találkozhatunk, ha Kátler-Fehérvárba indulunk edzeni. Dévai Márk ugyanis megkezdte a felkészülést. Ugye egy szabadtéren űzhető sportág, most mégis bekerültetek az edzőterembe. Miért jó, vagy miért fontos ez a lehetőség? Mi az, amivel mondjuk ki tudjátok egészíteni itt az edzéstervet, vagy akár a téli időszakban mondjuk programként beiktatható az edzésbe? Igen, hát a téli időszak az az alapozás időszaka, és a nevében is benne van, hogy megalapozzuk a versenyszezont. Tehát gyakorlatilag itt ebben a környezetben és ebben a teremben annyira jól felszerelt gépekkel és olyan jó környezetben tudunk készülni a versenyszezonra, hogy nagyon másra ezt nem is tudnánk megtenni. És hát szükségünk van az erőfejlesztésre is, tehát fel kell készülni az izmoknak arra a hatalmas terhelésre, ami majd a versenyszezonban fog jönni, és az izmokat itt egy ilyen környezetben nagyon jól meg tudjuk dolgoztatni, és meg tudjuk alapozni, és meg tudjuk erősíteni. Az erőlétet alapozzátok meg tulajdonképpen. Így van, ezért dolgozunk most, igen. Milyen jellegű edzésprogrammal szoktatok itt az alapozásban tevékenykedni? Mennyi súlyzós edzés van? Gondolom én, hogy azért a nagy izomtömeg az nem cél ebben a sportágban. Igen, hát az edzés jellege az, ugye mi nem a gyúrás miatt jövünk, hanem az erősítés miatt. Tehát a sorozatok száma és az ismétlések és a használt terhelés az meghatározza azt, hogy most mit fogunk ezzel elérni ezzel az edzéssel. Mi kifejezetten csak erősíteni szeretnénk. Heti 1-2 edzésünk van, ez ciklustól függ, mindig a felkészülési ciklustól.
Súlyzózás van benne, saját testsúlyos gyakorlatok, medicinlabdás gyakorlatok, illetve futógépet használunk, amikor kint jönnek a kemény fagyok és a kemény hidegek, és tiszta hó minden és tiszta jég minden, akkor nagyon jókat lehet itt ezeken a futógépeken edzeni, és ezt ki is használjuk. Mondom, odafigyeltek a technikára, mert többen azt mondták, hogy nem mindegy, hogy milyen technikával futnak a futógépeken sem, és tönk lehet tenni az izmokat, az ízületeket. Igen, nagyon fontos. Hozzá kell szokatni, tehát vele is, a Márkóval is először, amikor lejöttünk ide a terembe, megkaptuk a lehetőséget, hogy itt edzhessünk, akkor volt egy pár edzésünk, amikor csak belőttük a mozdulatokat és a mozgást, és hozzá szokottuk a futógéphez, és aztán onnantól kezdve már nem volt gond, mentek az edzések folyamatosan. Mennyi ideig készültek itt majd fel? Az elkövetkező hónapokban összefuthatnak veletek? Így van. Hát gyakorlatilag március elejé közepéig itt megtalálhatóak leszünk heti rendszerességgel. Utána már bízunk benne, hogy jön a jó idő, és ki tudunk menni a szabadba is edzeni. Akik rendszeresen megfordulnak itt a Kettler-Fehérvárban, azok már láthatják a felkészülésedet, hiszen most már jó néhány hetet itt edzel. A nagy cél az olimpia, ugye ezt a te esetedben tudjuk. Hogy kell felkészülni egy olimpiára, te hogy készülsz fel erre? Ugye most a kijutásra készülünk elsősorban nyilván. Megvan a napi legalább 3 edzés, ebbe be van iktatva egy kondis edzés egy héten egyszerre, és tulajdonképpen összeáll elég nagy edzésmennyiség, és reménykedünk, hogy ez elég lesz ahhoz, hogy a versenyeken minél jobb eredményt érek el, és ezekkel elég pontot gyűjthessek. Tulajdonképpen a közepén vagyunk az alapozásnak. Ugye az előző szezon nagyon hosszú volt, október legvégéig tartott, és ez a szezon pedig márciussal már kezdődik is, úgyhogy van egy pár erős hetem még, és utána tulajdonképpen kezdődnek a versenyek. Hogyan készülsz fel fizikailag, illetve mentálisan a versenyidőszakra? Ugye az is fontos, hogy mentálisan a fejben az ember ott legyen, nyilván a fizikai erőllét meg, ugye egyáltalában ez a dolog is. Igen, hát igazából én úgy gondolom, hogy aki eléggé motivált, az ott van fejben, valamint ha vannak hosszabb, kimerítő edzések, azok a fizikai rész mellett mentálisan is megedzik az embert, úgyhogy gondolok itt például a monotonitás tűrésre, vagy arra, hogy például van egy nagyon hosszú kerékpározás, több órás, vagy egy futás, ami majdnem 2 órás, tehát úgy gondolom, hogy mindkettőre felkészít. Igazából szeretni kell, amit csinál az ember, akkor igazából tulajdonképpen más indok nem is kell arra, hogy kimenjen futni, hogy elmenjen az edzőterembe, hogy rájön a biciklire, hogy ússzon, hogy mindent felsoroljak. Meg valóban kell hozzá az akarat, és tényleg az, hogy az ember tehát érdekelje, amit csinál, és akarjon jó eredményt elérni, hogyha már az élsportról beszélünk, és nyilván, ha jön az eredmény, akkor az pedig egy plusz motiváció. Ha már említetted, hogy szeretni kell azt, amit csinálunk, akkor mondjuk te itt az edzőteremben mi az, amit szeretsz csinálni? Hát igazából szeretek futni, tehát azt tulajdonképpen bárhol, ugye télen előfordul, hogy futószalagon kell futni a hideg idő miatt. A kondi részt pedig tulajdonképpen szükségünk van nekünk is valamennyi erősítésre, olyan nagyon nagy súlyokkal nagyon sokat nem dolgozunk. Ezeket a részeket is meg kell csinálni. Egy kicsit valóban, mivel erősítő edzésnek csak arra megy rá, hogy az erősödés és a kondizás, de ennek is van rengeteg haszna, úgyhogy tulajdonképpen ez miatt mindenképpen szükséges. Köszönöm szépen, és köszönöm, hogy engedted, hogy benézzünk az edzésedbe, és hát akkor jó felkészülést! Köszönöm szépen! Kedves nézőnk, ez volt mára az Együtt magazin. Én köszönöm megtisztelő figyelmüket, hogyha tehetik, tartsanak velünk továbbra is, én pedig jövő héten a megszokott időpontban újra várom majd Önöket. Viszontlátásra!